Szevasz, te cigány. Én is mindig csak azt hallottam, de ez ilyen, nem tudom, ez ilyen cheat. Linked award. Ott volt az, hogy elütöttek egy a Roblox Car Crash. Police approached to unknown abandoned building. Dead aperture. A bunch of gatherers were lying around. A Deperture Science. Ez miért Saddam Hussein? Gyere ide! Hol? De látod a egész. Akbar Akbar. Milyen gyűlés van itt? Ott. Az mi? Te mi vagy? What the fuck? Itt egy shop, hallod? Itt van, hogy betörik. Itt van valami, mi a fasz ez? Valami nagyon csattog. Ez a szar. Ah, The fuck? laptop. Megesz a laptop, fussá! Ah, ez sebez. Megesz a laptop, fussá! És hogy tudok healelni, hogy tudom használni a gagunt. Mi valami. Nem tudom, de ezt beinszertálom. Szia. 8. Ja, hogy a gagun az konkrétan a pénz, nem. Ennek a Ez játék. csak az. Man. Mi ez? Fragment. The fuck? Találtam ilyen fragmentet. A Goofy ezt izért találta. Ott egy elem. Meg egy goon. Hallott kell heal. Mi? Make your choice. Várjál. Várjál. Lehet nem kellett volna spammelnem. Az mi? Hall, az mi? Az mi? Az a zuhany! Várj, ezt kell, hogy megtámadjon engem a questért. Hello? Lemos! Lemos! Ne! Ez csak lelassít, ez nem csinál semmit. Szerintem menjünk tovább. Erre várj, egy sebez? Nem, ez a szar, ez abszolút nem sebez. Akkor mégsem vagyok egy LOL játék, vagy csak belassulok tőle. Grow Garden. Mindjárt elérünk a 10-es floorhoz. Az mi a fasz? Az mi a fasz? Ez mi a geci volt? Berottyantottam a gatyámba, mi faszom volt ez? Én szerinted nem? Bro, ugyanaz a reakció, mint először Fredbearnél, bro. Ez mi volt? Nem tudom, ránk jött így rás ijesztő testvére, faszom. Ja. Itt egy templom. Villog a lámpa, jön rá, se kell bújni. A basszok tényleg itt egy templom. Kettő ilyen szar. Egy semmi másról Jason, man! Erre gyere, cic, erre gyere, te szar. Egy megvan. Jó, egy megvan. Hallod, loopolom! Loopolom! Iszlá! Nem loopolom! Szia! Ne. Hát gondolom Insta jött. De megint kaptam értesítést, hogy most Red arra Stop akarok megint mutatni,
hogy ez egy no I'm Not Human referencia. Konyha. Mi? Ez a rész itt, nem tudom. Miért nagyon hasonlít az egyik szobára. Vagy nem tudom. Your rat can be in this gallery. Ez ilyen fanart szoba, vagy mi? Szerintem ez egy hallod? Szerintem ez egy fanart szoba akar lenni. Nézd ott a láncfűrészes faszi. Azt a többi meg replace van ilyen ilyen famous festményekkel, ameddig nem találnak, ezért nem tudom. Miért volt Metal-tóba az egyik? Én nem tudom. Nem tudom, de hogy Ó. Biztos végig akarunk menni. Én inkább nem megyek végig abba, ha nem gond. Na, én végigmegyek. Alright. Mi baj lehet? Nincs is semmi. Ja, Malfa. Úgy néz ki, Rásnak nincs kedve. Már mennyit sebződtél ettől? Doboz! The fuck? Elszívott a doboz, nem látok semmit. Megevett a doboz, vagy nem tudom, de rajtad van. Nem tudod leszedni? Nem, elejött. De goofy. Most engem zabál, meg várjál már. De goofy néz ki rajtad. Nem, akkor közben menjünk. DDX cardboard skinek, na várjál. Várjál, le akarom tesztelni, de mennyit kaptál Rástól? Nem tudom. Gyere már vissza. Na ez biztosan egy referencia. Várjál, gyere vissza, Oldalt egy ilyen véres izé? És legalább te is túlélted, és akkor innentől minden ilyen kék lesz és alig látunk. Ó, itt van megint a zuhanyrózsa, megint én. Köszönöm. Miért csak engem klónoz le amúgy? Szia! Fekete vagy. Menj már innen! De mi a De rád inkább nem nézek. Ja, arra szerintem ne nézzünk, mert most... Ja, az sebez. Ja, akkor ez egy eyes. Ja. Beletem taknőzva. Mi ez? Gagun Life. Ó, 50 izé, az egy revive. Szia, eyes. Zavartassék. Ne lopd már be az összes gagun, te dagad fasz. Benny meghívott repózni, tudod, ez a random gyerek, akivel találkoztunk. Ja, engem is. Na minden, menjünk tovább. Megkap be. Jó, van mindjárt boss fight, megint. Ó. Ó. Free shit. Várjál. Következő... Aha. Játszottuk a rendszert. Ez ilyen zöld elem, most berakom a zöld elemet. Nem tudom mi a különbség amúgy a zöld és a kék elem között. Én sem nagyon. Bucs. Megint itt a No I'm Not Human referencia. Nem érzékelek különbséget a kettő között. Következő szoba boss fight. I don't like this. Itt a showerhead. Cut the chains. Kéne valahol találnunk kizét? I guess. Itt? Meg vagy! Köszönöm a... Fasz a range van amúgy, ott maga alá viszelt, aztán meg eltalált vele. Köszönöm az inputot! Random as showerhead. Hát boss time, I guess. De nem volt elemed? Nem. Szarügy. Na ez mi? Ikea! Backrooms hallod? Na, erre. Nyilak azt mondják, hogy kövessük őket. Skizofrén? Man, I'm bored.
Big green arrow, go rob that gas station. The fuck? Fáj, kivesz, kap be. Lefolyt a doktor megverem. Ez a technikai... Fasz? Aha, kellemes. Ah, hell no, the chainsaw guy is back. Aha, jó, oké. Kösz. Azt hittem, hogy már blackout-olom megint. Ilyen szene. Ahol ott villogtatja a kockát. Aha. Megvan. Ettől belassulok. Bro, betwinkelt! Bro, betwinkelt! Mi ez a zene, bro? Nem tudom, betwinkel, bro. De bro, Azt szerintem hiszem direkt játsz a zenét, hogy ne tudjuk olyan jól hallani ezt a szart. Na, készíts fel, mert be fogom rakni. Jó. Insertelem. Na, rakom. Jó, szerintem bro, bebán volt. Na, faszom. És akkor izé kimutatja, hogy hol van a kocka, mert az előbb kimutatta. Nagyon bukszik. Nem tudom. Szerintem indul felé. Elmúlt. Bazd meg, de érted, a fekete karaktert észrevesz, és azon amúgy itt egy kocka. Engedjél már be, bro, csácsú! Nem való már lesz most. Köszönjük. Még valamit véleményt nem akarsz mondani? Nem, jó, oké. Most minden Oké, monokróm. Bandage. Ja? Arra szerintem nem Vámmal. megyünk be. Na. Ez mi ez a küszöb? Nem tudom, de nem tetszik. The fuck? Entry log. Chrome Paradise. Miért vagyok így epilepsziás? Ide van a zene. Cockroach. De az ilyen, ez egy Firebeat. Mennyi gogul! Bro! Itt van még egy szilibili. Jó, lopjad az összeset, lopjad. Még van 200-as pingem, azt nem tudom. Tarom le! Money! Rohadtul fáj a fülemnek amúgy ez a beat. Nekem tetszik. De nekem is tetszik, csak fáj a fülemnek. Olyan írrép van. Benézzük az Employees Only-ba. Nem tudok benézni az Employees Only-ba. Van emelet. Nincsen izé... Backshot roulette e-sporti amúgy. Ja. Gagunwald. Köszönöm. Szerintem menjünk tovább. 160 szerintem bőven elég lesz, menjünk tovább. 160! Nekem annyi van. Várjál. Én még gyűjtök. Menjünk közben, mert második energia csíkon van ez a szar. Egy második energia csíkon van. Hát a Powerhouse. Csak nincs rá a delem. Ez mi? Megint meghívott ez... Van nálam 4 elem, megint meghívott ezt a gyökér repózni. Vegyet nyomjál be. De ez mi? Akkor tényleg így működik a izé blackout. Ha nézd meg, hol nézzél föl. Itt ők fönt. Ja, hát. Fő voltam a plafonon. Wait! Várjál!
Várj, ide berakom. Berakom. Mik ezek a beatek, Bali? My ears burn. És jön egy izé... Zsikadiszk. Collect my music discs. Bekussoltottam neked, na menjünk. Hallod, egyen van az a szar! Hol a picsába vagy? Föld, várj, jó, te menjél. Egyen van az a szar, tiplizzünk. Nem akarok megrépelve lenni. What? Meg fog répázni minket? Szinte biztos. Csak takarodjunk. Hát lássuk, hogy ez a boss fight mi lesz. 235 ilyen gúnom van. Ettől PTSD-n van. Specifikus FNAF-on game. From above you'll see him. He's powered by the generators that keep him alive, but the generators are protected. You need to disable that protection. You can do this by finding bolt cutters in the lower maze and cutting the power to those protections at the power boxes, which are also in the maze. Only after that can you come to him. He can shoot, use that, make him fire at his own generators. Do this only from a distance, otherwise you won't get any further. Okay. Ez érdekes lesz. Hát gondolom azt majd itt találjuk. Belefolytam a izéba. Itt van egy. Itt van Bolt Cutter, de és igaz ki is lehet hagyni egy ezekben? Let's do this, I guess. Várj, mert jövök fel azért még egy Bolt Cutterért. Nem, eltűnt. Ahhoz vannak a generátorok, és akkor ott így slattyog. Hol? Na hol? Most jöttem le. Itt egy Bolt Cutter. Disable power. És mennyit kell csinálni? Még egy. Ne utánam, gyere baszod. Váljunk szét. De emlékszel arra a horror játékra, amit elkezdtünk, mielőtt elmentem nyaralni? Nem. Az is valami Robloxon volt. Elkezdtük egy horror játékot szemfejeztünk rá. Emlékszem, elakadtunk, mert a papíron ez így... Tehát volt egy izé a papíron, és hogyha rányomtak, hogy teljesen más dolgot mutatott ki. Jó, megvan az utolsó power cucc. Hol a gyászba vagy? Valahol. Középtáj fele van? Nem, ilyen sarokrésznél. Elalom sarok. Tökéletes el. Ez. Ezt elvágtad. Nem azt vágtam meg. Wait. Az. Bait, kiszék, hóember into shooting the generators. Hol van kiszék hóember? Föl kéne menni. Szama, vége. Ez zene, ez aztán valami. Ott van. De mi a fasz vagy? Pedig mint egy kicsit ismerős lenne a lövés-hang. Tudod ki hasonlít? Ez izé Big Daddy-re a Bioshock volt. Amúgy kajak. Egy. Erős fénye volt. Ó, zöld lett most már minden. Erre lőj A cigány. következő terület az zöld lesz.
2. Ez a rakétákat lő? Ja. Gondolom, mert valamilyen repülő. De ne téged célozzon be! Elszív. Ó! Gyere ide! Ide gyere! Lőjé! Ide gyere! Ide gyere! Megint látod az. Bro, ne szívjál el, gyere! Szerintem egy bizonyos távolságban kell lenni ahhoz, hogy lőjön. Várj, akkor el kell péteni ezt. A jó erősen szippant. Nem tudom, basszus. De mondom, szerintem ilyen rakétákat. Ez a öreg unokatesója a Decepticonoknak DDX-ből. Ide lőjél, hülye gyerek! De most már látok színt. Nem megint lesz. Bro, hagyd már abba a dzsangázást! Hülye gyerek! Ne dzsangázz! Nem szívsz le! Erre elbételem. Gyere! Én gyökér! Turn around, baby! Jó! Lő! Kezéből lő valamit. És eltűnt. Elszívtuk. Ja, vagy mi szívtuk előtt. Ja. Mi van ott lent? Hol? Jó, ott a szúver, ahol voltunk szerintem. Vagy valami olyasmi. Minden na. Kell heal. A kínai Doritos. Szia, Eyes! Hova? Itt a rumba. Élém. Ez explode. Ja, izé az akna. Hát se A rakna. Nem szerintem nincs semmi. Annyira mondom, hogy ajtón kívül meg izé. Ajtón kívül totál nem sebez. Eyes. Tényleg? Tényleg beszarok. Make your choice. Én kék. Persze, te köcsög! Azonnal pofámba nyomja a bombát. Kékkel. Ezt úgy technikailag végtelenség lehetne spamelni, hogyha nem kapod meg a bombát. A bomba után áll le. Várj, picit le vagyok. Picit le vagyok sebezve. Holdom. Ja nem. Persze lóba az összes izét, hát kurva szádat. Neked minek? Nem, 225 nem elég. Mennyi? Van egy olyan érzésem, hogy itt meg leszünk erőszakolva. Ami fél, most már legalább látunk is rendes színeket. Find a keycard and open the turnstile. The fuck is that? Utána nézek Holdon. És megjön a izé. Mr. So. Várja. Turnstile. Mechanical gear consisting of... Go Run. Most Futni futott kell! fel. Jöjj, hogy futni kell.
Ciao, guy. Tényleg? Aha, látom. Get on the fucking train! Engedjetek fel! Van, itt hagytad. Lion, én futok. Jó. Hát akkor ez... Az... Meghaltam. Engedd meg. Nekem is. Itt miért tökömet kellett volna csinálni? Gondolom már be kellett volna számolni. Nem tudom, én És ezt akkor kivisszük még egyszer? Én ezt elkönyvelnem egy worst end.